Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, és abban lesz egy kicsit különlegesebb ez a videó, hogy azon kívül, hogy a Lidlben voltam, menni fogunk az Ázsia boltba is. Aki látta az előző Ázsia boltos videómat, az láthatta, hogy az októberben volt. Mi, hogyha az Ázsia boltban vásárolunk, hosszú távra vásároljuk, hisz ugye a termékek nagy része, 90%-a az tartós élelmiszer. Úgyhogy így lesz majd most is, tehát az összeg, amit költünk, már most tudom előre, az nem lesz kicsi, viszont az hosszú távra lesz, tehát egy 4-5 hónapra minimum elég lesz az, amit majd vásárolni fogunk. Illetve, amitől még egy kicsit talán különlegesebb az az, hogy én 2 hétre szeretnék most előre tervezni. Tehát ez a Lidl bevásárlás is úgy történt, hogy én 2 hét múlva szeretnék csak menni legközelebb. Mindenképpen meg fogjuk nézni azt, hogy a hűtőben mi van, a mélyhűtőben mi van, hogy lássátok azt, hogy esetleg mit miért nem vettem most. Tehát a lényeg, hogy 2 hetes bevásárlás történt, 2 hétig nem szeretnék menni a Lidlbe, és 2 hetes menüterv is lesz. Mindenképpen az Ázsia boltos bevásárlás után fogom majd mondani, hogy mi a menüterv, hisz akkor lesz már itthon meg minden termék, ami szükséges ugye ahhoz a menütervhez. Úgyhogy első körben nézzük, hogy mit vettem a Lidlben. Kezdjük akkor ezzel a kakuktojással, és azért gondolom, hogy kakuktojás, hisz ugye, mint tudjátok, már sütöm itthon a kenyeret, viszont a lisztből teljesen kifogytam az elmúlt pár napban. Nem jutottam még el Eco Family-be, úgyhogy ma még oda is el fogok szaladni, viszont ha az Eco Family-ben nem találok lisztet, akkor a mellette lévő Spárban fogom megnézni, tehát csak emiatt fogok még elmenni, mert most már nem tudom, majdnem 5-6 napja nem sütöttem kenyeret, mert kifogytam a lisztből, úgyhogy kénytelen voltam venni egy kenyeret. Ez amúgy egy kovászos burgonyás kenyér. Ez így a mai napra, meg a holnapi napra ugye nekünk bőven elég, és akkor holnap neki tudok állni begyúrni egy kenyeret ismételten. Remélem, hogy fogok kapni lisztet, mert múltkor is kb. Az utolsó 2 darabot hoztam el az Eco Family-ből, szóval, de a lényeg, hogy azt is fogjátok látni, hogyha ott sikerrel jártam. Akkor vettem jó pár vöröshagymát, ezek most így fognak kelleni ugye a következő napokra, meg következő hétre. Most ezt a Jonagoldos almát vettem, nem szedem ki most a szatyorból, vagy ebből a hálóból, ha nem haragszotok, mert így könnyebb hozzáférnem. Akkor egy jó nagy csomag, ez 750 g California paprika, felvágottak. Hát itt ugye most azért betáraztam, igaz, még van egy-két felvágott, majd fogom mutatni nektek a hűtőt, hogy jelenleg hogyan áll, de a lényeg, hogy 2 ilyen csemegekarajt vettem, egy ilyen olasz felvágottat, egy sertésszendvics sonkát, egy ilyen schwarzwälder sinkent, és 2 ebből a csemege csirkemellből, fokhagymásat még nem kóstoltuk. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, de a lényeg, hogy ezek a felvágottak, ez a mennyiség, ez biztos, hogy elég lesz, hisz 2 féle felvágott még van a hűtőben is, de majd mutatom. Illetve ugye, ami fontos volt, hogy néztem tényleg mindegyiknél, hogy lejárati dátum az ugye bőven 2 héten túl legyen. Egy uborka is jött haza, 2 darab mozzarella, és 2 féle ilyen szeletelt sajt. Most nem nagyon voltak akciós sajtok, kicsit sajnáltam, de ma nem úgy indultam el a Lidlbe, hogy mi az akciós, vagy hogy mire tudom esetleg felhasználni a Lidl Plus kártyámat, szóval nem ez volt ma a cél, hanem hogy 2 hétre bevásároljak, meg hát nem tudok mindig akkor menni, amikor ugye azok az akciók vannak. Ez a 3 féle sajt, ez nekünk bőven elég lesz, hisz nagy részt inkább Ákos eszi, a mozzarellát azt én nagyon szeretem, de az ilyen szeletelt sajtokat, azokat ő szereti inkább jobban. Akkor 2 csomag jött haza ebből a tojás paradicsomból, ez volt a legolcsóbb paradicsom a Lidlben, most elvileg akciós volt. Úgyhogy gondoltam, akkor veszek is 2, mert a hűtőben ezek tényleg nagyon sokáig elállnak, és nekünk egy ilyen vacsorához vagy reggelihez, hogyha ilyen felvágottakat veszünk, akkor 2 paradicsom minimum el szokott fogyni. Akkor 2 darab répa, 1 cukkini, 1 padlizsán, sajnos ezek is amúgy extrém áron mozognak, de jó, nem is esszük olyan gyakran, viszont nagyon szeretjük. Mind a 2 amúgy egy étkezésnél lesz majd elfogyasztva, de majd mondom pontosan, hogy mihez is. Akkor a kis joghurtjaink ugye a reggelikhez, most ebből 5-öt hoztam, az úgy bőven elég lesz, meg azt hiszem még van egy a hűtőben. Akkor keményen 1 darab nagy burgonyát vettem, mert nem ez lesz a főszereplő az ételben, ez inkább ilyen kiegészítő elem, ezért ez bőven elég. Majd ideírom, hogy amúgy ennek mennyi a súlya, de hát most nem azt mondom, hogy ez egy
fél kiló legalább, de közel járunk hozzá szerintem. Akkor húsokból hoztam egy ilyen sertés császárszalonnát, ez ilyen bőrös, el lesz majd felezve, és úgy fogom lefagyasztani, és mindkét felét a következő 2 hétben el fogjuk majd fagyasztani. Illetve hoztam egy csirkefelső combfilét, ez fél kiló, hoztam egy csomag zappelyhet, ez ugye a fél kilós, és ez ugye nekünk 5 adag reggelihez lesz elég. Szerintem fél csomag se van itthon, úgyhogy azért a 2 hétre fog kelleni. Hoztam egy csicseri borsót, hoztam egy banánt, direkt figyeltem, hogy inkább ez a zöldebb fajta legyen, hogy ne kezdjen már el holnap bebarnulni, mert azt hiszem még van két szem banán itthon. Hoztam haza egy laktózmentes tejet és egy zaptejet. Ez a kettő a 2 hétre bőven elég, hisz a zaptejet azt csak én iszom ugye a kávémhoz, a tej az meg szinte csak is a reggeli zappelyhez kell. Ha elfogyna valamiért az zaptejem, akkor ugye ezt szoktam a kávéba rakni, de a 2 liter az bőven elég 2 hétre. És akkor azt hiszem, végigmentünk mindenen. Mondom is, hogy akkor ez most mennyibe került. Szóval összesen 20.080 forintot fizettem, ami szerintem egy nagyon jó összeg ahhoz képest, hogy nem volt semmi akciós, meg se Lidl Plus kártyát nem használtam fel. De tény, ugye a következő 2 hétben fogok a fagyasztóból is felhasználni termékeket, de akkor most következőnek lássuk, hogy sikerrel járok-e és tudok-e lisztet beszerezni, mert szeretnék legalább 3-4 kiló lisztet venni. A legnagyobb problémám az ezzel a celluliszttel, amit ugye most nagyon megszerettem, hogy az Ecofamily-ben elvileg lehet venni, de ott nagyon sokszor nem volt eddig. A Spárban 500 forint, az Ecofamily-ben 350 forint, és a Cellinek a honlapján azt hiszem 370 vagy 380 forint, de ott 12 kilót kéne rendeljek, mert hogy annyi a minimum rendelés, de hát akkor meg nem tudom hova tenni a lisztet. Szóval bízom benne, hogy a 2 hely közül valahol legalább találok lisztet, úgyhogy jelentkezem, hogy sikerrel jártam el. Na sziasztok, itt is vagyok. Voltam az Ecofamily-ben, de hadd meséljem el ezt a kalandos utat, amit megtettem csak azért, hogy liszthez jussak. Szóval elmentem az Ecofamily-be, ami itt van hozzánk közelebb, hogy mondom, megnézem, hogy feltöltötték esetleg a polcokat. Hát természetesen technikai okok miatt zárva volt, úgyhogy bementem a Spárba, ami mellette van. Ott meg ugye néztem így a lisztek között, hogy hol van a Celli liszt, nem látom, és akkor legfelül a polcon, ami ugye ez az utánpótlós rész, azért vannak ott ugye a kartonlisztek, hogy ha lent elfogy, akkor onnan feltöltsék. És konkrétan ott volt 2 karton Celli liszt, ez a sima kenyérliszt, meg ez a teljes kiörlésű is. És akkor nézem, hogy hol van végre egy eladó, vagy aki ott dolgozik, hogy tudjon segíteni nekem, hogy onnan azt leszedni. Hát szerintem több mint 5 percig ott keresgéltem, hogy valakit le tudok-e szólítani, nem volt ott senki, úgyhogy eljöttem. Mint mondtam már, ugye azért akartam eredetileg az Ecofamily-be menni, mert hogy ott 350 forint ez a kenyérliszt, és a Spárban 500 forint. Úgy dünnyögtem, olyan mérges voltam, meg szomorú egyben, hogy nem találtam, meg nem kaptam lisztet, hogy mondom, jó, oké, hol van legközelebb Ecofamily, és egy kicsivel arrébb volt, úgyhogy mondom, jó, akkor elmegyek oda, megnézem, hogy ott van-e, és ott volt, tele volt, mindenféle celluliszt volt abban az Ecofamily-ben, úgyhogy annyira örültem neki, de hát ez van, nem tudom, ebben a korban már a lisztnek örülök jobban, mint nem tudom, bármi másnak. Szóval a lényeg, hogy rögtön 4 kiló cellulisztet vettem ebből a kenyérlisztből, és egyet vettem ebből a teljes kiörlésűből, mert ugye ez a liszt, ez a kiló liszt, ez ugye 5 kenyérhez elég, ez meg 10 kenyérhez. Mert ugye keverten csinálom, tehát ezért így számoltam ki, hogy most szerintem egy elég, kipróbálom, hogy ezzel a teljes kiörlésűvel milyen lesz majd a kenyér, hogy jobb lesz-e vagy sem, mert ugye most még nagy titka teljes kiörlésű lisztet használok. Így is szerintem oké, de gondoltam, hogy ha már találtam, akkor veszek egyel, ez amúgy 450 forint, tehát azért ez jóval drágább, de még így is azt gondolom, hogy olcsóbb, mint hogyha a Spárba vettem volna. Szóval a lényeg, hogy beszereztem, nagyon boldog vagyok, úgyhogy meg is etetem majd, miután itt felvettem mindent, a kis kovászomat, és akkor holnap végre tudok kenyeret begyúrni, aztán utána nap kisütni.
Úgyhogy én már ennek örülök, hogy ezt sikerült a mai napon beszerezni. Na de akkor az Ázsia boltban is voltunk, úgyhogy mutatom is, hogy akkor ott miket vettünk. Kezdeném gyors a fagyasztott meg a hűtött termékekkel, hogy azokat berakhassam a hűtőbe. Vettünk ismételten, hát most nem tudom mennyire látszik így, hogy egy kicsit kezd bepárásodni, de a lényeg, hogy megint vettünk ilyen vékonyra szelt husit, ez ugye marha, ezt fogjuk majd felhasználni az egészet a héten valamelyik nap az egyik ételhez, ez 300 g husi. 2 csomagot vettünk a kimcsiből, ez ugye az apróra vágott kimcsi. Már volt, hogy úgy jártunk, hogy konkrétan felpuffadt, tehát megromlott, mire megkezdtük volna, úgyhogy most már azt csináljuk, hogy amint megvettük, átrakjuk egy ilyen jól zárható edénybe, és akkor úgy van a hűtőben. És amúgy tényleg csak is a szükséges dolgokat vettük meg az Ázsia boltban. Szerintem már nagyon régen volt, hogy ilyen kevés dologgal jöttünk el, de a lényeg, hogy vettünk egy ilyen csomag dasit, ebben ugye 8 darab kis csomag van, tehát úgymond 8 leveshez elegendő. Sőt, ugye vannak olyan receptek, amihez elég csak a féltasakot felhasználni, de a lényeg, hogy egész sokáig eláll. Még van egy megbontott ilyen csomagunk itthon, azt hiszem 2 kis tasak van benne, szóval ez egy jó fél évig elegendő lesz. Akkor vettünk egy ilyen tteokbokki szószt, ehhez ugye van itthon ilyen rizspaszta, ezek a kis nyűnyük, hát most nem tudom tényleg minek mondjam. A lényeg ugye, hogy ez ilyen kis ragacsos, olyasmi, mint a mocsi. Minden mást, amit itt látsz, ezt ugye pluszba kell hozzárakni, ez ugye csak az alapszósz, hogyha ugye meg szeretnéd kóstolni ezt a tteokbokki ízt, ez ugye koreai. Akkor természetesen nem maradhatott ki egy ilyen csípős szósz. Az előző alkalommal azt hiszem valami zöld színű volt, amit vettünk. Mostanság láthattátok valamelyik ételnél, egy szalszánál, amikor felhasználtam, és már szinte nem is volt benne. Úgyhogy most ezt a fajtát választotta Ákos, természetesen én ilyeneket nem bírok enni. Akkor vettünk szakét, ez ugye a rizsbor, ezt csak is főzéshez használjuk, és hát még talán 1 deci van a megnyitott üvegben, úgyhogy tehát ez is ugye hónapokig elég ez a mennyiség. Ez amúgy ugye nem olcsó így egyben, de nagyon sokáig elegendő. Akkor vettünk egy ilyen halszószt, ezt nem így önmagában kell lenni, mindig valamihez kell hozzáadni, mint plusz ízesítés, ez teljesen elfogyott itthon. Illetve majd látni fogjátok, amikor a hűtő túrt csináljuk, hogy kb. Még ennyi szójaszósz van, ugyanígy ez a nagy üveg, és ezt is még szerintem a múltkor vettük, tehát nagyon sokáig elég, és nem is romlik meg, tehát hogyha meg is bontod a hűtőben, ezek mind, tehát ez is, ha meg van bontva, hónapokig eláll a hűtőben, úgyhogy felbontottad. Akkor 1-2 ilyen instant tészta, ez tényleg csak azért, amikor nem tudom, akár vacsorára is, hogy valami meleget szeretnénk enni, egy levest enni, ezt megkívánjuk. Most csak 4 félét vettünk, az Ákos ugye ilyen csípőseket szokott választani, én választottam egy ilyen udonlevest, meg egy ilyen hasonló, ilyen tteokbokki-szerű valamit, mint ugye ami ez a szósz is, csak ez ilyen leves formában. Akkor hoztunk haza egy ilyen csomag körit. Ugyanez az egy csomag van itthon, viszont a következő 2 hétben fel fogom használni a csomagot, úgyhogy jó, hogyha van itthon tartalék. Egy csomag miszó, én inkább ezt a világosabb miszót szeretem, de ezt talán már mondtam is, és ez is olyan, hogy hát egy ilyen nagyon kis pici mennyiség van a hűtőben még, de ez is olyan, hogyha jól lezárod itt a tetejét, miután ugye megbontottad, hónapokig eláll. Akkor egy ilyen sriracha utánzat, ezt múltkor megkóstoltuk kicsibe, és szinte tényleg ugyanolyan íze van, mint a rendes srirachának, és a rendes sriracha az ugye több mint 1000-essel drágább, mint ez, úgyhogy most nagyobb üvegbe megvettük. Vettünk egy yakisoba szószt, tudom, ezt itthon is meg tudnám csinálni, az én nekem legalábbis meglévő alapanyagokból, viszont azért jó, hogyha van itthon, mert tényleg nem csak ehhez a sült tésztához lehet felhasználni, hanem nagyon sok minden máshoz is, és ez is olyan, megbontod, nagyon sokáig eláll. És akkor, amiből vettünk konkrétan ebből a rámen tésztából 6-ot, meg ebből az udon tésztából 6-ot, ezek ugye a friss tészták, 2 perc, 3 perc se kell nekik a forró vízben, és már készen is van. Nagyon szeretjük ezeket, hogyha van, és nagyon sokáig elállnak. Tehát, hogy ez is olyan, hogy
nem kell itt a következő 1-2 hónapban megenni, és mindig párosával vesszük, mert ugye ha valamit csinálok, akkor azt ugye kettőnkre csináljuk, úgyhogy ezért mindegyikből jött most haza a 6 darab. Úgyhogy ez is volt most az Ázsia boltos bevásárlás. Mondom is akkor, hogy mennyibe került. Tehát az Ázsia boltban összesen 36.083 forintot fizettem. Ugye láthattátok külön-külön az árakat mindegyik terméknél. Ebből már szerintem sejthettétek, hogy ez nem egy olcsó bevásárlás volt. A legnagyobb tétel ugyebár az a szakéüveg, ugye 4.800 forint. De ugye ezeket a termékeket egyrészt hónapokig fogom használni, miután meg is bontottam, vagy csak hónapok múlva fogom felhasználni. Belinkelem ide amúgy az előző Ázsia boltos bevásárlást, ott egy nagyobb bevásárlást csináltunk, illetve ott ugye adok tippeket is arra, hogy ha főzni szeretnétek ázsiai ételeket, akkor mik az alaptermékek, amiket esetleg vegyetek meg magatoknak, ha esetleg nem láttátok még, mindenképpen nézzétek meg, majd valahova ide beillesztem nektek, meg lent a leírásban is ott lesz a link a videóhoz. Ezért is most nem annyira megyek bele abba, hogy melyik termék mire kell majd főzés szempontjából, ott mindent elmagyarázok. Amit talán nem mondtam még, hogy a következő 2 hétben szinte csak ázsiai ételeket fogok csinálni, és azon belül is a japán ételeket, mert erről fogok majd videót csinálni, hogy mi a kedvenc 6 japán ételünk. Úgyhogy ha már itt tartunk, akkor kezdjük is el azt, hogy mi lesz a menüterv a következő 2 hétre. Ismételten, nem sorrendben mondom az ételeket, de mindegyik ételnél nagyjából el fogom mondani, hogy mik azok az alapanyagok, amiket ugye felhasználok, amit most vettünk, illetve hogy melyek azok az ételek, amikből ugye több adag is készül egyszerre, és nem csak egy-egy adag, hogy egy evésre ugye megegyük. Tehát akkor fog készülni yakisoba. Most láthattátok, hogy vettem ugye ilyen szószt, de a lényeg, hogy ehhez ugye fel fogok használni 2-2 ilyen rámen tésztát, amit vettem. Ez a sárgább verzió. Fogok felhasználni hozzá piros paprikát, a gombát, amit vettem, hagymát. Ugye a yakisoba az a sült tésztát jelenti, tehát igazából rakok bele majd répát. Amúgy ez olyan, hogy amit úgy otthon találsz, zöldségek, összevágod apróra, lesütöd, ráteszed a tésztát, felöntöd ezzel a szósszal, és igazából így sütöd meg. Illetve a császár szalonnának egy kisebb részét, a nagyobb részt ezt lefogyasztottam, egy kisebb részét elölhagytam, hogy holnap majd így felcsikozzam, és azt fogom még hozzá sütni. Tehát ez egy ilyen zöldséges, kicsit húsos, nem a hús dominál ebben az ételben, úgyhogy ebből már kitapasztaltam azt, hogy kb. Mennyi zöldséget kell felvágjak ahhoz, hogy egy-egy étkezésre elegendő legyen, hisz ugye ez inkább frissen jó, és amúgy konkrétan úgy szoktam csinálni, hogy először megcsinálok egy adagot, és utána még egyet, mert az sem a legjobb, amikor úgy nagyon sok minden kerül ebbe a wokba, akkor ugye eleve nehéz forgatni a dolgokat, tehát már megtanultam, hogy ezt inkább így csinálom, tehát ez lesz egy napi étkezés. Csinálni fogunk ilyen szobatempurát. A szobatésztám az van még itthon, azt mutattam is a múltkori Lidl bevásárlásnál, amikor a japán hetek voltak, hogy azt én például azért nem vettem a Lidlben, mert van itthon szobatészta, és abból egy-egy csomag, ez egy ilyen 4-es pak, ezt általában mindig 4-esével lehet venni, mármint hogy 4 ilyen kis előre csomagolt tészta van benne, és abból egyet-egyet fogok felhasználni, és ehhez vettem a cukkinit meg a padlizsánt, ezt majd egy ilyen palacsinta tésztaszerű panírba, hogyha panírnak nevezhetem, kell majd úgymond beleforgatni, és úgy olajba kisütni, és ehhez a szobatésztához csinálni kell egy ilyen szójaszószos, előre lefőzött, de hideg mártogatóst, amiben a tésztát mártogatod, és úgy eszed a
a kisütött zöldséggel, tehát ez egy vegetáriánus étel lesz, és ebből is egy-egy adag, tehát ez el fog fogyni, meg itt is ez a tempura, ez igazából aznap a legjobb, nem olyan, mint a rántott húsi, amit meg tudok enni bármikor, ez inkább frissen jó. Akkor egyik nap lesz gyudon, ehhez vettem ezeket a vékony szelet húsikat, és ott az egész csomagot fogom felhasználni, mert az csak 300 g, tehát az szerintem az bőven elég lesz kettőnknek, és igazából ezt egy ilyen szójaszószos mix lébe kell megfőzni hagymával együtt, és rizst kell hozzá kifőzni, és a rizsre kell rárakni ezt a szaftos hagymás húsis lét, és a tetejére, hogyha kell, akkor lehet rakni még egy kis új hagymát. Ebből is egy-egy adagot fogok csinálni. Akkor ami nem ázsiai, de meg szeretném csinálni, az tépett húsi. Tudjátok, ez a órákig sülő hús a sütőben, előtte jól bepácolom. Köretnek meg van itthon mindenféle, van rizs, van bulgur, van polentám, tehát bármivel el tudom képzelni, de természetesen tortilla lappal is, amit ugyanúgy most már, ha nem is olyan vékonyra, de ilyen szép nagyra meg tudom csinálni én is, és akkor azzal enni, de ezt amúgy lehet, amikor már így a végét járja, tudjátok, kenyérre rakni, sajtot rászórni, és akkor megy a sütőbe, mint meleg szendvics, és az biztos, hogy 2 napig fogjuk enni, hisz ugye az egy nagy adag hús, és max ehhez még ugye csinálok valami egyszerű kis salátát, vettünk ugye paradicsomot, vettünk paprikát, van uborka, tehát hogy valami egyszerű kis salit összedobok mellé, és akkor ezt 2 napig biztosan esszük. A következő étel, amit meg szeretnék csinálni, az egy teriakis lazac. Szerintem ezt talán nem kell annyira magyarázni, hogy ez mi is pontosan. A teriakis ízt már talán akik úgy az ázsiai világban benne vannak, jobban ismerik. A lényeg, hogy ezt majd rizssel, meg miszólevessel szeretném fogyasztani. Egy kis adag, vagy egy kis darab lazac van a mélyhűtőben, azt fogjuk majd felhasználni ehhez. Ez is egy evésre lesz elegendő mennyiség. Akkor amit csinálni szeretnék, az curry, ugye ez a japán curry, amiből most ugye vettem utánpótlást, és ehhez vettem még amúgy a csirkecombokat, mert azt szeretném majd ilyen japános stílusban kipanírozni és kisütni, illetve ehhez fog kelleni majd a krumpli meg a répa, mert ugye ebbe a currys alaplébe, szószba répát meg krumplit is lehet rakni, nem kötelező, mert ugye annélkül is el lehet fogyasztani, de ugye attól jobban laktató. De a lényeg, hogy ez szerintem 2 napig biztos, hogy elegendő lesz, ezt is már úgy kitapasztaltam, hogy ennek a csomagolásnak a fél csomagja, abból 2-szer jól lakunk. Csak akkor szoktam az egész csomagot megcsinálni, hogyha 4-en vagyunk itt, és akkor is szokott maradni ugye másnapra nekünk még egy-egy adag. És akkor amit még szeretnék majd csinálni, az rámen. És ezzel úgymond 6 kedvenc japán ételünket is lefedjük. Úgyhogy remélem, hogy tetszik ez a menüterv, és hogy a videót is esetleg várjátok, ami majd ezzel kapcsolatos lesz. Azok után, hogy ugye mindig annyiszor mesélek róla, hogy mennyire szeretjük az ázsiai ételeket, gondoltam, dedikálok ennek egy külön videót, amiben csak a kedvenc ázsiai ételeinket mutatjuk meg, és ezek tényleg ugye olyanok is, mint láthatjátok, hogy itthon is meg lehet vásárolni hozzá a hozzávalókat. Tudom, nem mindenhol vannak ázsiai boltok, viszont nagyon sok ázsiai bolt szállít már országosan is, tehát hogyha meg szeretnél ugye rendelni alapanyagokat magadnak, házhoz is szállítanak. Majd próbálok esetleg utána nézni annak, hogy melyek azok az oldalak, amik esetleg megbízható, és ugye lehetne tőlük rendelni, úgyhogy ha találtam, akkor mindenképpen lent a leírásban megtaláljátok, hogyha érdekel. Ez lenne akkor így a következő 2 hétre a terv. Mondom, hagytam 1-2 nap ilyen buffert, mert változhatnak dolgok, de ezeket mindenképpen meg szeretném csinálni, hisz ugye a videóhoz szeretném ugye őket felvenni, úgyhogy már nagyon izgatott vagyok, mert most már tényleg nagyon régen ettünk nagyon sokat, amit most felsoroltam, már nagyon régen ettük mi is, úgyhogy már csak emiatt is várom, meg hát nekünk ez nem probléma, hogy japán ételeket együnk napokig, hetekig, szóval remélem, hogy ti is várjátok, és hogyha tetszett ez a videó, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor, sziasztok!